Nos, Need for Speed-del fogunk játszani. Amodon vagyok, vágjunk is bele. Így hát, ha jó lesz. Na, melyik az R1? Hát az úgy nagyon jól kezdődik. Na, menjünk. Versenyezzünk egyet. Betörtem azt a jelenlétét. Az kamerázhatok a szemét. Amikor... Azaz. Igen. Szétroncsoltam a kocsit. Videózzák a kocsimon, akkor is, hogyha szét van roncsolva. Így kell élni. Megjött a nagy kutya, na vigyázzatok. Húzzatok innen. Azt mondtam, húzzatok innen. Mennyi hátok vele? Figyelj, itt fogunk egyet driften. Így, nagyon szép. Oh! Nagyon szép irányba lökött. Amúgy igen. Tudom, hogy kell driftelni. Én tudom. Jobban nyomja a kocsis játékban, mint én. Hát így kell élni, fiam. Nem tanítottak meg. Tanulj meg magadtól. Húzz innen. Azt mondtam, húzz innen. Oh. A rendőröket úgy átvertem. Akkor jött majdnem belém, hogy hátra húzottam. Miért megyek neki? Menjél meg gyorsabban. Nincs erre időm. Innen Chicago, da. Most ez lesz a neved. Átkereszteltelek. Final lap. Nagyon jó. Húzzunk bele. Amúgy épp, hogy megnyomtam az X-et, de olyan... Vagy, bocsánat, négyzetet. Régihez vagyok szokva. A régin meg a négyzet az egyenlő volt az X-el, de mindegy. De most az X van az A betű helyén, úgyhogy... Na, let's go. Eddig szép. Hoppá, beértünk negyediknek. Remélem, hogy most, hogy egy illegális utcai versenyt letoltam, most már remélem, hogy lesz egy legalább egy rendőr. Erre akarom rázni magamra. Nem baj, majd jönnek rendőrök, így nekem. Ki vannak kapcsolva? Vigyázz! Paraszt. Nem tudja, hogy át kell engedni a nagy kutyát. Ja! Júj! Azt nagyon mentettem. Hát azt nagyon. Az utolsó pillanatban. Mire az agyvász hittem, most nem figyelek, arra figyelek, hogy ne üssek el senkit. Vigyázz! Jaj, túlmentem! Várjál! Kicsit átdriftelünk. Nem a kiütsz pár tüzekrési táblán érni. Szerintem is. Pedig már egy postaládat is kiüt. Jaj, túlmegyek. Álljál meg. Menjünk. Jóló, miért ne? Miért állnak kitelen? Ajaj. Milyen kamerában? Azaz, kamerázzátok a kocsit. Kicsit koszos, de nyugodtan. Nézzétek azt a minőséget. Azt a kerék minőséget. Fogalmam sincs, milyen kocsim van. De az biztos, hogy a legjobb. Oh yes. Menj innen. És mit volt, hogy ezt honnan tudod? Az nagyon jó, 65. Jaj,
Hogy tudod, kinek menjél neki, Ikaró? Tudod ki a pályáról. Tűnj innen! Várjál, Meri! Menj innen! Kozsó. Nem érdekel ki, hogy te Kodzsó. Ez itt az én pályám, és te nem jöhetsz ide. Na, túl nagyot drifteltem. Jaj! Csúszik a kerék. Már meg keveset bedriftel. Hát de egyszer megnyomom, és olyan nagyot bedriftel, hogy az csak na. Nem jön. Nem jön neki. De ha neki nyomom, kicsúszok. Jó. Az jobb lesz. Oké. Nem. És még. Nem jön. Ej. De rosszul utasítasz, apa! Ez a te hibád. Dominik ezt csak élvezi. Kellemesen ott azt érted, hogy horror? Mi? Semmi. Na, mi a franc? Nagyon jó. Múlcsúból kinyittad az utat. 2 perc alatt végigmentem. 3-szor a pályán. 4125. Akkor azért sokkal többet kellett, hogy kapjál. Hát igen. Lettél. Én már egyszer 6. lettem itt. Annyi Na volt. várjál, milyen versenyek vannak még? Kaptunk új versenyt? Mit csinálok? Oh! De mégis sem látok itt. Halleluja! Rendőrt. Halleluja! De még egy rendőr sem látok. Ide elnézünk. Minek? Ne menj oda. Nem menj tudom. Oda a lányhoz, menj oda a lányhoz. Nem megyek oda a lányhoz. De hát utána lesznek már rendőrök. Utána lesznek rendőrök? Lehet. Akkor oda megyek. Jelöld már ki a bankot. Várjál, Rassába megyek. Nem érdekel ez az én városom. Ott megyek, ahol akarok. Jaj, nem arra kell menni. Ja. Oké, várjál. Merre kell menni? Hol vagy? Jöjjön már. Hol vagy? Mióta keresel? Mit keresel te ott lent? Keres. Hát engem ne keressen, én majd oda megyek. Északibb helyet nem lehetett volna kiválasztani? Viszek magammal egy pálmapát a díszítésnek. Feltíszítjuk a kecót, ahol ott vagy, mit szólsz hozzá? Északibb helyet. Azt mondtad? Észak. Nagyon szép! Akkor északi sarkon leszünk. Felőlem. Csak oda tapadósabb gumi kell. Menj innen. Hogyan mész a vízzel, azok kérni. Megoldom. Hopp! Itt kell fordulni. Szerintem ez illegális volt. Tessék, GPS félrevezetett. Szerez nevet. Ja, azt én is látom. Vigyázz! Nem volt, hogy kezdeni. Aj! Igen, mert a melyik az készíteni, de hát... Így csinálják a nagy kutyák, apa. Még jó, hogy van ott a korlát. Megint úsztál van. Szeretek úszni. Csak kocsiban nem a legjobb ötlet. Nem tudsz érteni. De hé, itt fognak elkezdődni minden. Itt jönnek a rendőr. Apa, még engem lát, senkinek nem megyek. Nem kapok levegőt. Jaj. Elszóltam magam, azt hiszem. Igen, ezt rendesen elszólt végén. Perfektál meg.
Hoppa, ott van. De van. Töltőállomás. Keresztül. De nekem ott kell, na. Azt hogy tudom eltüntetni meg innen? Mátra. Ne Ne hátra! Idióta. Na, most. $5000. Mit akarsz te tőlem? Kapsz, vagy nem tudom. Várja. Mission started. Make a name. Hoppá, ki van itt? Where we going? There's a race down by the beach. You're just on your picks in town. Maybe you want to know how you measure up. Miért megyünk hajósában? Az nem úr is. De jól van felülem. Hova mész? Most kövess az egy. Hé, azért szólhatnám, mielőtt driftelsz. Ennyire nagyon jó reflexei nincsenek? Mentek a beachre, a strandra. Hát azt annyit én is értettem. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Kisodrassz engem? Ez nagyon értelmes volt. Na jó, mindegy. Tetszik a kivilágítás. Beszélj már érthetőbben, ez olyan, mint hogy ha az angol teszteket próbálnám megoldani, listeninget, de olyan rossz. A angolok így beszélnek. Angolok nem tudnak angolul beszélni. Vagy a britek. Lehet, hogy ez a britank, nem tudok beszélni. Szóval a brit... Mit csinálsz? Nem mész túl, Ajaj. te idióta. Nem, hát olyan random kanyarokat, ilyen icipici kanyarokat tesz meg random, azt se tudom merre kell menni. Te meg mit csinálsz? Random kanyarokat teszel. Minek? Ez már láttam, hogy ez így van. Megérdemelte, útban volt. Nem megyek neki senkinek, nem ígérek semmit. Végre rossz semmbe megyünk, ez az. Rájöttél, hogyan kell élni? Fú, ez a betont és kiütött. Hát ez ilyen masszív kocsi, apa. De a betonkorlátot nem ütő szét. Dehogy nem, az előbb. Mit csinálsz? Megjöttetek. Ja. Oké. Spring race. Tetszik a maszkod. Haverom. A maszkosok a haverjaim. Na hajrá. 3, 2, 1, go! Jó van, na próbálok menni, de Pörgöttük elég. mit csinálsz? Bocs, útban vagy. Te nem mondjál sem. Zazdoncsi. Át kell törni magad, rontóráf, gyerünk, bulldozer, rontóráf, akármi. Ki hogy hívja, hoppá. Nem baj, csak kivész, gyere. Hopp, itt egy drift. Annyira nyolcig lettem, mint Menj innen! Jó, ez jó. annyira nyolcig lettem ebben a részben, mint az állat. Meg kimentem a mapról. Parasz, szimpla sofőrök. Nem tettem ezt a checkpointot, mert le akartam várni. Ja, aha, aztán nem a checkpointon mentél át. Igen. Figyelj, az útra ott majd balra. Első vagy. Bal, most! Tudom. Ez az! Menj innen. Most menj innen. Figyelek az útra, apa. Nem szólok bele. Ne szóljál bele, mert tudom, mit csinálok. Vigyázz, uram! Vigyázz. Te is vigyázz! Konténer! Visszalökött az útra. Ez volt a tervem. Több mint 100 klientben nem alatt, hogy ide. Aha. Én vagyok az első. Ó, hát nagyon jó vagyok, hát én vagyok az első, hát figyelj! Lebízdem, hogy Így kell ezt csinálni. Hogy én szerencsés voltam. Inkább csak túl jól vezetek.
Ez most jönnek a rendőrök. Most jönnek a rendőrök. Nem. Csak mondottam. Nice try. You got a little way to go before they give you a shot. Who's that? The league. They've been around for years. Showdown floods this place with new blood. They surface and check out the talent. Hát nagyon nem ézel ki jól, Palim, te nekem ne köszöngessél. Best cars, races, hearts. Best cars. Ó, azt én is akarok, hogy kell fánkozni, tanítsál meg most azonnal. Szerintem vannak ilyen tutoriálok. Valószínűleg. They say Luka was almost in and gave it up. Sounds just like you. Hé, várj meg! Várj már meg! Most már nem kell követni. Várj már meg! Open map. Azt Nyisd mondod? meg a mapot. Ó. Ez meddig megy el? Hülye vagy? Ja. Jóló, csináljuk meg. Nem is ott vagy, te idióta. Ja, hogy ez a izé, az a része az ilyen. Ja, az. Ez aztán a masszív kocsi kiüti az óriás izét is. Emlékszem csak egy ilyen versenyre, ahol átugrott a vízen. Ó, igen, most jönnek a poliszok, mert most mondja, hogy donget. Ó, ott vannak. Uram, én csak 20-szal megyek. Nem csak mindegy. Anyám! Miért rögtön az éjjel akarja kapni? Akármit is csinálsz. Mert új volt a karakter. Mert hírnevet kaptál. Köröznek meg előtt. Hát igen, első helyezett lettem, nyilván hírnevem van. Nem az van, hogy a... Tűnj innen! Az van, Ó, kösz! az van, hogy a... Menj innen! Woo! Azért, hogy versenyzett, ugye ilyen nagyon gyorsan. Ez az. Abszolút karakterünk, és akkor ilyenkor... Rohadt gyorsan mentem versenyen, és ja... És egyszer A akkor... rendőröknél hírnevet szereztem, mondjuk annyi. Kirakta az egyik rendőr, azt hiszem. És ott én beálltak a vízbe a kocsival, hogy túlélte. Azt mondták, hogy még egyszer megjátszák, és akkor utána megyek a kocsival, és a vízbe esik a vízre. Tetszik a... Így kell ezt csinálni, fiam. Jaj! Bukor, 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 bukor. De csak mit nem a konusságát? Már élek utána. Bukor, bukor, bukor. Bukon keresztül, az ön, azt kell menni. Vissza az útra, már túl rossz a útminőség. Bocs, nem. Én itt lefordulok. Ajaj, Csinálsz. nem tudom. Utat keresek. Máskor olyan könnyen lekörözlek, mi a franc? Hopp. Nem. Van neked az ilyen? Nem kell, én akarom. Direkt azért mentem oda a csajhoz a kihíváshoz, hogy legyenek rendőrök. Mert le akarom őket Ez meglepő volt. Escaping. Yeah! Képen. Megszöktél. Tudom. Én is telibe egy. Izére. Ó, és még itt vagyok a rész mellett. Jó! Hát Palim! Neki mészednek felrobban az egész. Ott jön! Siess. Miért ez, hogy csodom? Miért néz ki oda? Se. Mert nem görögtem. Mert ott vannak a rendőrök, és a versenyzés közben is elkapnak. Hidd el, már volt olyan. Versenyzés közben ott voltak rajtam a seggembe. De most is legedben Most is vannak. ne arra, hogy ne tettem be. Legedben vannak. Ott lesz. Kiütöttem egyet, oké. Segedben vannak, úgy is, mindig. Így is, úgy is a seggemben vannak mindig, úgyhogy nagyon most már megmondtam. Mindegy, hogy villog, izé van. Szóval nyerés. Aztán nyomják a gombot. Meg kell állni. Jó helyen. Na jó van. Hangod van. Ez enyém a legjobb erdő a világon. Rendőrök is. Választottam, te ide vannak. Balázs Raidert is leköröztem. Nemrég láttam, hogy az Balázs vagy Balázs Raider.
Itt rendőr volt, úgyhogy most leköröztem. Na menjünk. Mi ez a kamera? Uraim! De csak ne játsszál a szavakkal, jól van? Már megzavarsz itt a versenyzésbe, és aztán miattad nem leszek első is, de aztán rád fogom. Elsőnek kell lenni, mert az a legjobb. Akkor van hírneved. Anyám! Ez is belepült. Visszapattintottam. Hálás lehet. Csak a pénz. Enyém lesz a Zsozsó. Jól van, megérte. Anyám! Az nem azt mondjuk, hogy az csak a család legjobb vagy, annál többet. De 5000 húztam, még a harmadikot. Oké, talán látom, hogy merre kell menni. Ja. Más. Olyan 6-ból? Még ja, a harmadik az elmegy. Második meg szó. Na most itt backtriftelünk. Áj, de tökéletes volt. Mua! Tudod, melyik a legjobb hely az első? Vigyázz! Második az nagyon rossz hely, szerintem. Ártalmatlan. Ez olyan, amikor a tanár... Civil! Olyan, mint a tanár azt mondja, ha második vagy, hogy igazából 3-as és 4 között van, de mert nem tudom, de annyi, hogy 3-as kapsz. Vagy így olyan, vagy 5-ös, inkább nem, hogy 5-ös Hülye civil. 5 és 3 közt vagy, de mert nem volt annyira jó. Ennyi, vagy akkor 4-es kapsz. Úgy a legjobbtól vagy egy szent pármetszendire. Igen. Mik ezek a civilek? És még én hajtok gyorsan. Hát Istenem. Nagyon szép. Ez sem van. Dominik, ne rugdossál már. Te 600 részpont. Az már valami. Az. Go. Még elveg még egy back. Menj innen! Civil. Is meg Ez az az. én városom, én vagyok itt a nagy kutya. Is meg a mappot. Minek? Nem tudom, amit kell még csinálni. Safe zone-ba kell jönni. Ez úgy volt. Na jó van, akkor menjünk safe zone-ba, ha te mondod. Íjjaj, ott vannak a süggőben megint a rendőrök. Az ott necces lesz. Nekem fog jönni. Itt. Gyönyörű. Francba! Csak ennyien van. Menj innen! Nem csak megy az élete a rendőrnek. Ami van? Akkor meghal. Tudod, kivel packázzál itt? Hát ne velem. Legjobb. Vízbe fogsz jönni. Nem fogok vízbe Nem kerülni. baj, megyél be. Az csak akkor lenne. Nem, ha vízbe kerülök, akkor csak legáll a kocsi, és az nem jó. Mert elkap. Vigyázz! Ez két. Au. Megbogtál. Nagyon jó. How's it going out there? Well, you can have Sehogy sem áll. Jól van? Tehát még haza se tudok jutni. Mert itt vannak a seggembe állandóan. De hé, legalább egy nagyon jó kis... Oppá! Itt jobbra. Vagy balra. Mi? Balra. Val jobb, legjobb. Vigyázz! Yeah, I did. I surely... Yeah. Kidöntjük a fát, nem baj az. És a garázs, hiszen a garázs előtte. Neked volt. Ott van. Nem ez a garázs? Nem, menj már. Jaj, jó, oké, várja. Meg. Az a garázs. Ez a garázs. Na jó. Ez a rapányán van. Hoppá! 2 szintet léptem. Én ennyire jó vagyok. Mi van?
And the festival increasing heat level always at night, getting epic police chases and smash the cops to increase your heat. Rep unlocks. Jaj, smashelnie kell a koppokat. Nagyon jó, mindegy. Csinálni kell? Smashelni kell a... Azt, hogy Ütlegelni kell a izé. Mondjad, mi van, várjál. Kerülj. Anything you learned? How did it go? Anyone else loses their crew will be assigned to give up. Go back to college. Most már ismert vagyok a városba. Tényleg itt én lettem a nagy kutya. Sorry about the runaround. Let's get that gossip. Nagyon jó, skippelem. ez az, hogy Aha, Need for Speed. Kék tojás, az itt van valahol? Nem, itt van az alja. Ja, jóló, vegyük Van meg. az a kék. Nitro. Ügyesség. Nagyon jó. jó, olyan van is. Oké. Köszönöm. Van, tudsz Szépen lehet. venni ilyen jeans, meg kell engine hozzá. Betencsit nem láttam. Vett engine terved, és most meg Ez. turbót. Engine. Turbózni. Se tudod nitrozni. Most tudsz customize. Customize. Customize? Idióta! Én már rá customize-ra. Már ráment. Hát ez itt szörnyű. A kárta. Én csaj vagyok, nekem ne legyen itt fiú karakter. Ó, yes, vannak itt csajok. Várjál, melyik legyen. Csajos, imádom az outfitedet. Tökéletes. Annyira sem. Érti azt sem. És kosztumizálom, várjál, head. A kocsi? Jesus. Ez nem is rossz. A kopasz. Nincsen kopasz. De ott volt a kopasz. Nem. Ez nem kopasz, csak betöltött. Nem áll, és a kopasz. Mit adtál neki? Nem, azt hagytak a vizsgálni. Miért? Ez már régen piked. Melyik Vagy volt? ez? Melyik volt az alap? De ez volt az alap. Oké is. Miért nem tudod vagy? 2000 forintot eltudtad el? Ez amúgy még 200. 200. Ez 200. Egy Ez? Biztos, hogy ezt a karaktert akarom? Én csaj vagyok. Azt én értem, hogy tök csaj is. Igen, ezt a karakter. Amúgy lehet, hogy ugyanazok a hajak vannak, nem? Igen. És mindig ugye, nem tudom, hogy színét lehet változtatni neki. Nem, ja. Ott van. Menj, akkor- Color change color. Tessék, itt van. Lilák hozzászunk. Vörös hajam lesz. Nem, lilák fogja. Az előbb is vörös volt. Nem, az rózsaszín volt. Lilák fogja választani. Ilyen sötét vörös. Az Lilák fogja. gyönyörű szín. Nem, de azt mondjuk, hogy lilák. Wow. Na, az már egy kicsit jobb. De menj már a kárhoz, kárt akarom. Én csak a kocsit akarom. Aha. Jó, vörösre, ami nem jó. Az olyan Minecraftos beütés is ott. A zöld csapka. Creeper. Ez így jó. Change view. Nagyon jó. Nagyon jó. Hogy körülnéz, hogy olyan nézek ide. Meg kell nézni. Jézus. Miért nincsen olyan ból? De nincsen fel. No, és én. Ezt akarod, apa? Vagy mi? Akkor a tiédek a töltött császoltat. Én ezt akarom. Jézusom, azt már. Hát 200 pezó, hát azt egy verseny alatt visszaszerzem. Jó, negyed verseny. Igen? Jézus. Ja, Jaj. de ezek nem kell. Jó, ez nem, ezt köszönöm. Ó, Alakul. ez kell nekem. Most pont jól Jézusom, ezt ne. van Z-hez. Ez már jó. Ó, Nem. Az nem volt az. az nem volt rossz. Az az sokkal nem olyan jó. Hát igen, ez a sokkal nem jó. Mindenki lesz mondani. Ez egy nadrág, ha jól látom. Ja. Na, ez amúgy jó. Ez mi lenne? Hát figyelj, a top az sötét szürke, világos szürke. Ez sötét szürke és Igen, világos szürke. Összeillít, Dominik. De nem azt mondom, Ez ilyen- mi lenne? Na drága, vagy vigyel, miért kérdezted? Van Nike? Jordan kell. Ó, ez tökéletes. Jordan kell. Jaj, hát ez így gyönyörű. Válasz az autó. Elejtettem a telefonomat. Válasz az autót, hogy vagy jobb. Jaj, elejtettem. Azt mondani. Nagyon jó. Az autót, az autót. Hogy lehet az... Ja, itt van. Patent wrap. Paint. Ó, valami nagyon ütős szín kell. Infravörös. Rózsaszín. Ciánkék. Rózsaszín. Zöld. Az is a zöld. Ez. Rózsaszín. Ez. De így átválaszt ki. Rózsaszín. Rózsaszín. Világos jó, mint egy legönderítő bakalót, ezt mutállom. Nem.
Ez actually nem jó. Vagy nem rossz. De a sapkámhoz nem jó. Ezt a vegyes kilokás válasz. Inkább ez kell. Szürke nézve. Mi az a dika? Köszönöm. Egyenlőre meg vagyunk. Save changes. Legyen ez. Nagyon jó. Effekt. Jó, ott a telefonom a kezem. Igen, nagyon jó. Nézzek a sapkámhoz milyen. Vidd már innen a lábad. Visszakáztam, állítom. Nem, effekt mondjuk ilyeneket. Nitro Color. Jó volt az egyen. 5000 ér nem. Backfire. Dominik, ez minden 5000 ér van. Jó, az még nem. Nem, Nézd. drágább az. Minden 5000 ér van, és vidd már innen a lábad, mert nagyon idegesítő. Minden 5000 ér van. Mindig módnak is, volt már hét. Dominik, most mondtam, hogy vidd innen a lábadat? Night volt, Night. Night. Mindig szeretjük. Yes. Menjen Night van. Back on that run if you got me. Nagyon jó. Gyönyörű. Mua! Tökéletes. Ezzel bebombázom magamat a hírnévbe. Már csak a kinézetem miatt oda néz, milyen szép lettem. Gyönyörű vagyok. Sem Na, let's látod go. saját magadat tanítózódról. Dehogy nem látom magamat. És itt van velem szembe egy rész, hát gyerekek, ez Aranybánya. Az fog sportol Recycle-ról. Thank you. We can help each other. Form a crew. Jaj, várjál, rossz nyomok. Ajjaj. Funny, actually. Oh shit! Come on. What do you say? I say you're on. Bocs, levágtam a mondani valódat, mert megyek részelni. Én leszek az első női nagy kutya a városban. Na, mehetünk. Szerintem téged fotóztak minket. Menj innen! Most mondtam, hogy menj innen. Tessék! Nagyon jó vagyok. Tűnj innen, paraszt! Jobbról előzök. Téged balról. Engem a civilek nem állítanak meg. Nincs olyan, hogy néhány civil megállítson. Lehetetlen. Lehetetlen. De ez nem civil. Menj innen! Most mondtam, hogy menj innen! Jó volt. Amúgy eddig jó vagyok. Menj innen. Most ezonnal kimész innen, jól van. Megbeszéltük. Társam. Nem vagy társam. Bocs. Óvatosan. Én mikor nem vagyok óvatos? Költői kérdés volt. Nehogy válaszolj. Használni. Hogy kell nitrózni? Jó felmentél volna. Tudod? Ha, elérni. Ezért mondom. Nem szóltam. Dominik beleszólt. Én nem szerintem azon mondtam, hogy Beleszóltál, Dominik. annyi volt, hogy mit. Riválisan vagy. Az kemény volt ez a checkpoint. Hopp! Vagy mondtam, hogy most már azon Jó. De beizéltél, mert nem tudom, hogy kell nitrózni, azt még nem próbáltam ki. X-el. X-el van a kézifék. Vállalnak. Vagy, bocs. Vagy A- választott versenyezni. Kösz. Mondtam. Csak már be vagyok kavarodva, mert a régi kontrolleren most a négyzet helyén volt, vagy hát most a négyzet van az X helyén, viszont az A betű helyén van az X, és azért nem tudom, hogy most miről van szó, meg ilyenek. Csövi lekörözlek, ha nem baj. Ötödik lett. De legalább nem hatodik, nézzük a jó oldalát. Igen. Nagyon jó. És direkt így akartam beparkolni. Jó van? Tehát ez... Mindenki látom. Ja, nézzétek meg nyugodtan. Hogy néz ki. Igen, lehetne menni. Nem tudom. Ezen biztos, hogy nem. Na, az a fő, nem. Ja, kösz, ezen nem, mert nézd meg. Ez volt az, hogy most mentem? Nem ezt csináltam meg.
De ezt is megcsinálhatnám. Ott például nincsenek izék. Mik? Rendőrök, nem láttam ott rendőröket, de fogadjunk, hogy oda fognak spónolni meg. Hé! Palim, óvatosan! Mert a végén még elütlek, de úgy direkt. Tehát azért menjetek innen. Hát a nagy kutyát. Mit fékezel be? Oké. Oké, ott volt velem szemben egy rendőr. Arra nem megyünk. Feltett neki mész a rendőr. Jó, de most rendőrkerülés. Ott egy rendőr, aha. Pont ott van a pályán a rendőr. Ezt most komolyan mondod? Hídon van. Mindenhol vannak rendőrök. Hídon van, fent, felengni. Felső hídon, ott nincs. Menj tovább egyenesen, és akkor kerül egy hatalmasat. Jó, várjál. Hogy? Meg kell fordulnom? Menj a Ja. garázsig. Bejut csak így simán a két hídon átmenjen. Szépen megfordulok. Látod meg a hídokon, ahol vannak rendőrök. Miért utána meg menekül? Hát igen, utána meg oda-viszem a versenyhelyszínre. Állj meg most, az pályát, nézzek meg a mappot. Itt kell fölmennem. Na, arra beszélek, hogy Túlmentem. hogy el tudok mondani a rendőrök, hogy nem tudok állni, nem kell tőle. Hát érdezek, mit tőle, vagy Ó, nagyon jó felmegyek, tökéletes. Vagy most nem lesz meg a 110 méter per óra. De ott van már megint! Ott van a paraszt rendőr. Ott megy. Menj át körbe. Melyik kör? Te arra jön! Melyik kör? Te arra jön, nem érted? Kijátszok a rendőröket. Vigyázz! Paraszt igen. Nem hallasz semmit, ez csak egy nagyon rossz kocsi, civilnek a kocsija, érted? Szóval egy civilnek nagyon rossz kocsija. Nem versenyautó, de úgyis. Rész oda. De én nem oda akarok. Ott vannak. Itt kell befordulni, ha jófele akarok menni. Nagyon jó. Hoppá, de kicseleztük a rendőröket, oda nézzél. Nem találtak meg. Nem meg kettő. Hogy van itt ennyi? Tudtak az érkezésemről? Ennyire híres vagyok? Bezzeg úgy más ki tudok ütni, csak ezt pont nem. Kézifék. És nem hiszem el, még így is túlmegyek. Persze. Tök rajzt. Nagyon jó. Mehetünk. Milyen fakort kérdezik? Nem keveset tanulni? Hogy gondolkodjak át, nem. De. Megnézzük. Ezután így. Dominik, be lenne szólj most már. Itt rossz. Még nem. Nem vagyok elég gyors Legyen hozzá. szakaszban, akkor itt rossz. Lőjjük őket. Monika! Mondom, miért csinál már. Megkértem meg. Most az előbb kértelek meg, hogy ne beszéljél, mit csinálsz, belebeszélsz. De aztán tudod, hogy kell felidegesíteni az embert, igaz? Lő ki. Nem ezen mentem az előbb is. Nem tudom, de húzzál be. Most menjél innen, Mónika, mert hogy meguntam. Köszönöm szépen. Egyik értelek tudok. De ez pont elég, hogy tudod őket. Ha az egyik versenyző rám fogja hozni a rendőröket, én kitekerem a nyakát. Jó, veszek egy rendőr. Nem fog elkapni! Francba! Téged keres. De most már engem keres. Már téged is. Ez képni. Túl gyors vagyok számukra, nézd csak. Első vagy! Nézd meg, túl gyors vagyok. Nem, kanyar
kanyarba nem nyomok nitrót, hülye gyerek. Látom, hogy kanyarban. 500 évad vonal. Igen, talán Sunday. Yard, most mondtam ki. És az Náluk nem kilométer van, hanem... Nagyon jó, és ide most be... Mert nem méter van, hanem yard. Jaj, nem. És akkor egyre azon Mi van? Nem fékezünk, mert ott jön mögöttem a rendőr. nem is várni. Hát, de attól még ott jön mögöttem, és utánam jön az összes versenyző. Tőlem akarják az autogramot. Aj! Jézus. Ugor, 25. Még egy izé. Ripéreljétek. Most azonnal. Utána meg ugornod kell egy 25 méteres. Csak a rendőr. Pontosan így akartam. Arra nem megyünk. Na, a francba! Későn reagáltam. Anyám! Most azonnal húz innen? Nem. Én ott megyek, ahol akarok. Te ebben nem fogsz beleszólni. És én azt mondom, hogy erre akarok menni. Nem elég nagy a drift? Bocs, én itt elmegyek. Nagyon jönnek! Ez nem jó! Megokosodtak a rendőrök. Vigyázz! Még jó, hogy csak enyhén harcoltam. Mert most ez annyira megállított volna engem, mint amennyire csak lehet. Itt kell bedriftelni. Ne! Francba, későregeltem. Miért csúszok ki? Esett az eső. Fogjuk a csúszós útra. Ami amúgy lehet, hogy igazi. Kettőt is! Hát én ennyire ismert vagyok. Figyelj, drágám, kell egy hely, ahol bedriftelek. Nagyon jó, most elmenekülhetsz. Csak ne... Na, nyomjad neki. Nitróval. Ajajajajajaj. Ez pontosan így kellett, apa. Au. Én is. Francba. Úgy. Úgy, Jó úgy. lesz. Hey, Santa, watch yourself out there. Maybe come ramming it out. Megszoktél. Még nem. Még simán látnak engem. Elbontottam egy busz megállót. Hát elég jó. Au! Hűha. Ezek aztán nem cicóznak. De én se cicózok. Nincs időm a macskákra. Ez így pont jól jött ki. Igen, így akarom én is. Tökéletes. 3 rendőrünk volna. Igen, ez jó volt. Én szemben veled még. Nem biztos, hogy el fog tudni menni. Négyen! Hát én nagyon ismert vagyok, fiatalok. De olyan helyre kéne menni, ahol terep van. Tereppel nagyon jól le lehet rázni magamról. Egyet leráztál.
kettőt leráztál, csak egy utolsót kéne lerázni. Escaping! De mi? Azt miért nem lehet kitörni? De hát azt nem lehet. De ott jönnek velem. Escape. Megint elkapnak. Tudják, hogy itt vagyok. Biztos, hogy nem fognak lerántani rólam. Ezt nem tudod áttörni. De miért? Nem lehet. Tudod mit? Megmondtam. Ajjaj, hát ez most nagyon nem volt jó ötlet. De hé, lefele gyorsabb vagyok. Köszönöm! De nem jó, mert kicsúszok! Lett volna? De jó lett volna. Egész jól elhúztál. Hey, how's it going? The scanner's Nem jól! Másik fajta a rendőrautó. No! Nem tudsz bemenni. Ott már jó lesz. Ajjaj, too much damage. Igen. Vissza kell menned a garázshoz. De nem tudok, hogyha rajtam vannak. Igen. Vagy hát nem tudom, hogy vissza tudok menni, de nem kéne bevinni a garázsba a rendőröket. Szerintem az a szép pontot, tehát ott nem, oda nem mennek be a rendőrök. Szerintem meg simán bemenni. Nem, szerintem nem. Hát ez kicsúsztatta saját magát. Hát ez ki. Bocs, túl jó. Jó lesz, ebből még megszökhetsz. Megszökök. Figyelj, csak itt már nem menjél semminek mögöttni. Ez így jó? Most kéne visszamenni a garázsba. De nagyon erre jönnek. Hát persze, mert utálom, de... És ezek terepen jönnek, hát csalnak! Ne, mindig van. Keresd meg a térképen a garást, és Most arra nincs időm, kell valahol, ahova idézőjelesen elbújok. na lassan eltűnnek mindannyian. Most jó vagy. Csak le kéne valahol parkingolnom. Lehet itt Amúgy elvileg több garázs van. lehet talán. menet közben gyógyulni, vagy be kell menni a garázsba. Elvileg vagy benzinkútra kell, vagy garázsban kell. Akkor keresek egy benzinkút. Mindjárt keresek én egy benzinkutat. Hát erre... De úsztál. Hopp, itt van egy garázs. Safe house. Itt tudok amúgy. Ott is van egy safe Ez house. nagyon messze van. Ezek nagyon messze vannak. Ó, ide kéne mennem ahhoz, hogy repair-eljek. Parts and Nem, service. partsok, ott lehet vásárolni egy cuccokon. Itt Nem, az mi? gas station. De De elvileg... ott vannak a rendőrök, oda menjél fel. De ott vannak a rendőrök, én oda nem? Fel! A hegy tetejére, nem látod, hol a hegy? Igen? Igen, ott volt. A középen a garázs. Hát igen, ez. Az, oda menjél. Jó van, most damage-elve vagyok, biztos, hogy nem fog sikerülni, tehát úgy. Ó. Basszus. Mentettem. Kicsit nehéz a civilekre, meg a mapre is egyszer koncentrálni, de hé, ha eleget játszok, talán nagyjából megjegyzem. Nem kéne neki menni semminek. Igen. Jaj. Mindjárt ott van. De ott... Pont szemben jön egy rendőr? Nem igaz, öcsém. Ezt nem hiszem el. A fontutól ért elég volt. Köszi szépen, hogy megnézted ezt a videót. Ha tetszett, akkor írd meg, hogy szeretnél több ilyesmit. Mert én szívesen csinálom. Ja, a végén maradjunk annyiban, hogy elkaptak a rendőrök, de hé, kövi alkalommal nem fognak. Ha lesz kövi alkalom, csak rajtatok múlik. Legyen?